Na, szép jó reggelit mindenkinek! Mi most indulunk el a szállásról. Hát kb. Nem történt sok minden, mert felkeltünk, azt menjünk valamerre egy benzinkútba, mert hogy a gép már megint szomjas. És megyünk, hova megyünk? Pedig beírtam, valami főbetűshöz megyünk. Frongendengen. Hát kiírom ide nektek ide bal felső sarokba aztán. Woohoo! Csákesz! Megjöttem. Nem baj, várjuk. Addig melegig. Az fasza volt. Hát mi van veled, kicsi vulkán? Elfelejtetted, hogy kell üresbe rakni magad? Igen, mert van egy olyan mechanizmusa, hogy ha áll a kerék, akkor nem engedi, hogy kettesbe rakja, hanem instant kiszedi magát üresbe. Na, ezen a kemping szálláson voltunk, most indulunk egyet tankolni. Itt ebbe a service húszba, vagy hogy mondják ezt neki, vannak a zuhanyzók, fürdők, stb. Ebből van 2 darab. Az emberek kapnak ilyen szép, vagy ilyen placot, vagy házikókat, vagy akármiket, azt akkor ide jönnek elvégezni a kisebb-nagyobb ügyeiket. És, mint láthatjátok, sorompóval le van zárva az egész, úgyhogy van kicsi játszótér a gyerekeknek. Hát, nagyon menő ez a hely. Aki nyitja, én repülök. De amúgy értitek, motorra vagyunk, nem? Iszla mindjárt megmondja, hány fok van kint, mert úgy nem nagyon meleg. 15 kemény fok van. És megyünk Vajkrovein fele. Biztos rosszul ejtem ki, mert nem így kell, de arra megyünk. Itten írja a GPS-en itt. Na, aztán még beszélgetünk valamikor valamit. Itt a bensin. Da. De ahhoz nekünk most kell egy kis lóvé. Na, ez is megvolna. Azt mondja, megtankoltuk, az 244 korona, 11,16 liter. Jelentsen is az akármit. Na, binyé. Valahol tegyük le a gépet. Hova kéne lerakni itt, az a kérdés. Szevasz, Dezső! Szevasz! No smoking. Hello mindenkinek! Megérkeztünk Vikbe. Itt most jelenleg megálltunk egy kicsit tankolni és kávézni. És hogy miért is itt, mutatom.
lássuk, hogy merre megyünk, ottan még vannak érdekes dolgok. Vannak valami ludak, amiknek hatjuk a neve. Na úgyhogy ez van. Megisszuk a kávénkat és menjünk tovább. Csak amúgy ez hibás. Tehát, hogy van egy betegsége ennek a műszernek, amit észrevettem így az út során, mert hogy én nagyon teli szoktam tölteni a tankot. És kb. A fél tankot el kell használjam addig, ameddig nekem kijelzi, hogy és még mindig teli van. És utána kezdi el levenni a pöttyöket róla, hogy kb. Mutatja, hogy meg mennyi van benne. Na, és amikor elkezdi levenni a pöttyöt, akkor kb. Úgy accurate az, hogy mekkora range-et tudok menni. Mert addig mindig azt játsza velem, hogy 270. Tehát most írja, hogy 274, megyek vele 100 km-t, nem vet le semmi pöttyöt, majd bekapcsolom, megint 274-et ír. De pedig mentem már 100 km-t. Kérdeztetek kommentbe, hogy voltunk-e már még ilyen hosszú úton. Igen, mi hárman voltunk tavaly az Alpokban. Dezsővel ketten elindultunk Marosvásárhelyről. Románián keresztül, Magyarországon keresztül felmentünk Zakopánéig a Tátrán, majd onnan Csehországon keresztül lejöttünk Ausztriába. Ausztrián keresztül ugye ott az északi részén elmentünk egész Németországig. Németországnál visszajöttünk Ausztriába, hogy megmásszuk a Grossglocknert. Utána elmentünk Olaszországba, Dolomitok, Stelvio Pass, kicsit megnéztük Svájcot, és jöttünk haza Olaszországon keresztül, majd Szlovénia, Horvátország, Magyarország és Románia. Ez egy olyan röpke 6000 km-es motoros út volt. Nem ez az első útunk ilyen hosszúba, hanem a második. Úgyhogy egyenlőre még bírjuk, lassítunk előre, a táj gyönyörű. Ami van veled, boci? Igen, idén még a bemelegítőre, mert hogy nem egyből a Zero-ról indultunk el Nordkapra. Mentünk még egy nagyobb túrát, hát relatív nagyobb túrát. Én Nagyváradról egész Chisinauig, Moldvai köztársaságnak a fővárosába, és onnan pedig haza egy hétvége alatt. Ez egy olyan röpke 1200 km volt. Persze nem 2 nap alatt csináltuk ezt meg, hanem egy olyan 4 nap alatt, legalábbis én 4 nap alatt, mert hogy első nap el kellett jussak Marosvásárhelyig, ott találkoztam Dezsővel, onnan pedig együtt mentünk tovább Chisinauig, majd a következő nap onnan vissza Vásárhelyig, és a negyedik nap pedig Vásárhelyről én mentem haza Váradra. Illetve tavaly, ami nagyobb túra volt, hát jönnek ilyen bolond ötleteim, hogy mi lenne, ha lemennénk a tengerre, a román tengerpartra. Az is egy röpke 800 km volt, oda majd egy 600 vissza, mert hogy odafele úton nagyon buzgóak voltunk, és hát menjünk itt mindenféle hegyi úton, ahol csak lehet. És a végén az lett az eredménye, hogy kimaxoltuk ezt a 800 km-t egész le a tengerig. Nagyon szép tájakon mentünk át, nagyon vagány volt, de ott jöttünk rá, hogy amikor 800 km-t mész egy nap alatt, az már nem élvezhető, hanem inkább szenvedés kategória. Ezért redukáltuk a napi megtevő kilométereket olyan 500-ra, az úgy még simán elfogadható. Ha autópályán mész, persze, az még hosszabbítható, mondjuk egy 600-700 km, ez a plafon.
Ez nagyon fontos, mert másnap, hogyha nagyon sokáig csinálod ezt, másnap úgy nagyon nem akarsz felülni többet a motorra, azt úgy el akarod engedni ezt az egészet. És hogyha egy ilyen hosszú túrára mész, pont ez lenne benne a lényeg, hogy fogod magadat és élvezettel ülj fel arra a motorra, élvezettel menjed azt a napi kilométert, amit meg kell tegyél, és élvezd ezt az egész motorozást, mert hogy végül is erről szól, nem arról, hogy szenvedj, mert hogy te kitűztél magadnak egy célt, aztán azt el kell érni 6. szakasz. Na de röviden ennyi. Aztán most mi itt bambulunk itt Norvégiában, mert hogy szeretjük ezt a bambulást. Hagyja is a táj nagyon. A few moments later. Szépen ügyesen ígyni. Majd tudjunk el is indulni. Na, akkor most az van, hogy beöltözünk. Ja. Na. Megyen minden kamera a Maximuson. Megyünk fel a Stegasteinra kinézőre. Így kezdődik az utunk. Mi a függye? Ezt azt hiszem, hogy koppolunk. Hát gyerekek, ez nagyon vagány. Itt jönnek az autók. Jön 2 autó, nem tudom, hogyha hallatok még. Azért eléggé meredek, jön szemből is. Azért itt azért lenézel, így azért úgy lemész. Azt nem jön autó, ezt most egy kicsit így haragosabban beévesszük. Sajnos a jobb kanyarnál nem látszik nagyon a szembeforgalom. Na, és most jönnek a hajtűkanyarok. Erre azért oda kell figyelni, mert hogyha szemből jön valaki, és te nem látod, akkor az úgy nagyon faszaság, mert egyik őtől sem fogja bevenni a kanyart. Na látjátok, itt jön egy autó is most. Jön autó, vigyázzatok! Pont a hajtűkanyarba. Ennek kb. Olyan feelingje van, mint a Stelvio-nak. Itt benézed, és béveszed.
Jön autó, megint. Na, úgyhogy ez kb. Itt van egy nagy gödör, szemből senki nem jön. Áj, de szépen nézzetek oda le, ottan hasít a folyó. Tyű, tatikám. Erősen jó helyen vagyunk. Hát itt azért kocsival nem nagyon tudsz haladni, főleg azok most ketten, hogy mennek el egymás mellett. Még motorral itt megjátszok a dolgokat, de... Jön szemből. Az nem akar megállni. Most vagyunk 700 méteren. Nem lehet menni, mert szemből nem tudod, hogy mi jön, és fő a biztonság. Na, semmi nem jön. Most jelent itt meg egy dobo mellettem. Vannak birkák. Be. Nem lesz baj. Hoppácska. Nagyon megindultatok. Hát szerusztok, mi a helyzet? Csak úgy szépen simán. Na jó. Hegyi birka. Most vagyunk 900 méteren. Itt mellettünk csordogál egy patak. Hegyi patak, még mindig. Jó. Tetszik ez így egyelőre. Ez fix előttem fog átmenni, figyelj meg. Ez kész kavaré. Hát szevasz Bari. Hát mi a helyzet? Ott jobb az ő. Na hát akkor egyél onnan. Nézzek a másikat. Hát van hav. Figyelmeztetés van a bárányokra, mert nagyon veszedelmesek, itt vannak az út közepén, ki kell őket kerülni. Van a motorosok, minden izécske, a csák ez. Teszik fel az Insta 360-t. Na ez lenne a vagány, ott volt egy nagy kör, az jelenthetett valamit. Ez olyan, mint ha bemennénk a vízbe. Már nagyon bemegyünk a ködbe. Ottan a hegycsúcsok még havasak. Kicsit elkapott a köd, egy kis eső, de ez nem egy nagy probléma, mert hogy nincs beborulva. Az ég még úgy arra fele tiszta, úgy most pont amerre megyünk annyira nem, de azt hiszem, hogy itt hogyha átmegyünk ezen a dombon, után le is fogunk kanyarodni bar fele. Egy kicsit. Elengedem, azért állok meg itt. Ez van, hogyha van egy kis Stelvio Experience. Hopp, nézem, milyen ügyesen bevettük. Hopp. Micsoda, itt így leszaladsz, ott lemész egész odáig, hogy völgyig. Az azért úgy combos. SH-val combos. Azon az úton fogunk ott menni, amúgy ott lefele azon. Na menjünk. Na megálltunk itt egy kicsit social mediáskodni. Csináltunk pár képet, aztán keresünk még pár bárányt ott lent, az visszük az őket megenni.
És onnan jön ki egy vízesésszerűség. Barikák! Be! 8%-os lejtő. Na az, gyerekek, ott fent. Ezek beszámíthatatlan bárányok, úgyhogy óvatosan. Csávasz! Na jó. 2-es. Az bőven elég kéne legyen. Elég is volt. Én így megállok keresztbe, figyelj meg. Count, Sörán. Ez az te. Megérkeztünk a kilátóra. Most megyünk kilátni. Úgy oda megyünk kilátni. Előbb elintézzük a parkolót, és akkor mutatjuk ottan, hogy milyen lesz a helyzet. Most értünk ide a kilátóra, és mutatom, mi a helyzet itt fenn. Menjünk ki a végére. Na ez, gyerekek. Ott egy kis falucska van, vagy valami. Megérkeztünk. Most a népek fényképezkednek. Mi is oda pofátlankodunk, mikor adnak helyet. Itt a másik oldal is. Na, ezt kell megnézni. Van egy ilyen üvegfal, jól lenne messze törni. Na, az kb. Ennyi. No, ilyen a szállásunk, van egy ilyen kis valami, azt itt bejövünk, itt vannak valami ágyak, 2, itt kinn a 3, van itt egy ügyes kis fürdő, zuhanyzóval, nagyon kis vagány, és itt van a hűtő, konyha, meg minden. Na, hát ebbe a kecóba leszünk máma. Na, ez lenne a szállás, itt van hátul, itt fogunk aludni, és kb. Ennyi lenne a mai nap. Most nem sokára ülök le és vágom meg ezt a videót nektek. Maradjatok velünk, kövessetek, mert holnap megyünk a West Capra. Na, legyetek jók, sziasztok!